Nem sok pihenőtök volt, hiszen karácsony után már 27-én tréning várt rátok. Mennyire volt kemény ez az elmúlt időszak? Igazából nem is baj, hiszen céljainkat el szeretnénk érni, ahhoz meg edzeni kell. 27-től edzettük 31-ig, és utána a másodikán kezdtük újra. Nagyon kemény volt, nagyon sokat dolgoztunk, konditeremben ugyanúgy, mint a uszodában úsztunk, de igazából ez kell ahhoz, hogy mi olyan helyre kerüljünk esetleg az év végén, amiért mi el szeretnénk élni. Szombaton első meccs 2015-ben egyből hazai környezetben a Debrecen ellen. A számodra különleges mérkőzés lesz? Igen, igazából különleges minden mérkőzés. Ez annyiból lesz különlegesebb, hogy tavaly ugye ott játszottam. Úgy gondolom, hogy az előző fél év magammal szemben egy kicsit kritikusan nem úgy sikerült. Úgyhogy ez egy számomra egy olyan pluszt jelenthet, hogy a Debrecen ellen játszok, hogy talán itt elindulhat egy olyan folyamat, ami a csapat malmára hajtatja a vizet. És ezeket az egygólos vereségeket, amiket elszenvedtünk a tavalyi év folyamán, azokat egygólos pluszokká, vagy akár még több gólos győzelmekké változtathatjuk. Egy győzelem úgy gondolom hatalmas lendületet adhat, hiszen utána olyan meccsek jönnek, amiket úgy szintén lehetne nyerni. Így van, igazából ez az első lépés itt januárban. Négy meccsünk lesz itthon. Úgy gondolom, hogy mind a négy nyerhető, és ha a céljainkat el szeretnénk érni, mondom még egyszer, akkor nekünk ezt a négy meccset be kéne húznunk.